1995-ös retrospektív kiállításon után készült festményekről szeretnék beszélni. A előtte készülteket meg lehet találni egy rólam írt monográfiában, és akkor ezt bemutatom, hogy ezt meg lehet szerezni. Ez egy kis reklám. Na most azt akarom bemutatni, hogy minden, ami ezek a képek, úgy választottam ki a több 100 közül, hogy valahol festőileg egy közös vonulatot jelkép, tematikailag meg szintén van összefüggés közöttük, tehát ami a tárgyak és a portré, a interiőr, ezekben bárhol festettem, akár New Yorkba, akár Antwerpenben, vagy Budapesten, valami közöset őriznek, vagy mutatnak. Hát én erre nem fogok tudni világos választ adni, de minden egyes kép kapcsán el tudom mondani, hogy hogy született a kép, és akkor rögtön kezdeném a Martin szekrényével, a gardróbát, ezt ismered a képet. Hogy ennek van előképe, mert ezt már vagy 24 változatban az előző élettársam gardróbját megfestettem 82-ben. Na most ez benne van a monográfiában. Amit itt látnak, két érdekessége van. Az egyik az, hogy én túl voltam egy divat illusztrátor korszakomon, nagyon sok divat illusztrációt csináltam, pénzért, megélhetésért, de nagyon sokat tanultam. És az első Bernadett szekrény, tehát a 82-es kezdeményezés, itt már egy sokkal határozottabb, festőileg tisztázottabb lett, mint amikor elkezdtem. Tehát ugye én érzem, hogy magabiztosabbak ezek a képek, és amit látnak, most csak kettőt, mert ez mind sokkal többet csináltam, de ezek, hogy mondjam, elég gyorsan elkeltek. És az egyik oka volt, amiért csináltam, hogy ezek olyan képek, amivel kapcsolatot tudok teremteni a közönséggel. És mindenféléket kitaláltam, hogy fetisista vagyok, hogy a női ruhában, hogy transvestita, és így tovább. Mindig, amikor eszembe jutott valami. De valójában nem ez pontosan az, hogy a divat illusztrációban eltöltött évek segítettek megérteni egy női ruhadarab karakterét, jellegét, lényegét.
És hát én el voltam bűvölve, hát végül is ugye Budapesten nőttem fel, akkor az én időmben a lányoknak nem volt ruhatáruk. Mindig a nővérétől kapta, vagy egy kinőtt szomszédtól. De Amerikában, meg hát már Belgiumban elképesztő volt, hogy a viszonylag egyszerű életmódú nők ruhatára az mint egy nagy áruház. Szóval ez egy teljesen nyugati történet, és bennem volt egy valódi csodálkozás, hogy mi a fenének kell 200 cipő. De van benne fetisizmus is, van benne szexuális érdeklődés, erotikus, nem szexuális, hanem erotikus vonzás is, és pont ezért ehhez a festői stílushoz, ennek a érzékiségéhez ez nagyon jól illik. Hát persze, amikor elkezdtem festeni, akkor még nagyon közel volt a divat illusztrációkhoz, és fokozatosan kezdett a valóság áthatni, és mindent elfelejteni, ami én vagyok. Tehát nem magamat akarom kifejezni, hanem hogy ez egy festmény legyen, és valahogy visszaadja az eredeti élményt, amikor egy ilyesmit látok. Tehát a egyébként eltűnt szándék egy magasabb szinten, egy szellemi szinten visszatért. Na most a technikája ennek azért érdekes, mert nagyon sokáig tartott a kép. És majdnem egy fél évig, több mint egy fél évig festettem. Az az oka, hogy megfestettem halál pontosan, és minden részletet, és így tovább. És utána rájöttem, hogy hát ez így valahogy ez nem igazán érdekes. És akkor festőileg ez unalmas. Ez a naturalizmusnak egy keresett ilyen németes, Neue Sachlichkeit-es hangulatú, és nem azt akartam, egy sokkal frissebb és érzékibb. És ezeket aztán átfestettem, de valami megmaradt, tehát amit látnak ezeken a képeken, ezeket pontosan, egy divattervező pontosan tudja, hogy milyen márkájú ruhák ezek, hát én nem, de pontosan lehet tudni, mert itt a színeknek a fura összjátéka és a nagyon minimális különbségek kiadják a márkát is. És ezt megtanultam a divat szakmában, mikor hogy nem érdekes, hogy rajzolom, milyen körvonallal, ha eltalálom egy ruhadarab színét, tehát úgy, hogy ráteszem a papírost a szövetdarabra, akkor az akárhogy csinálom, kikeverem azt a színt, akárhogy csinálom, mindenki fogja tudni, hogy ez egy nadrág, sőt, Calvin Klein, vagy Jordás, vagy akármilyen márka. Mert egyszerűen a szín az a festő számára olyan, mint az új lenyomat. És ez nekem egy nagy felfedezés volt, nem a saját felfedezésem. Na most ez a bizonyos Martin szekrény egyre oldottabb lesz, és egyre kevésbé törődök vele, hogy a csipkés széleket, majd ilyesmit erről tessem, és fokozatosan egy festői világot jelenik meg, aminek az az érdekessége, hogy megőrizte teljesen az eredeti valóságát.
De én ebbe úgy szereplek, hogy szereplek ebben. Én festőként szereplek, mint egy színész. Ez nem én érzelmeimet vagy szexualitásaimat fejezem ki, hanem a tárgyból adódó érzékenységet. Hát a következő kép az a műtermem részlet, egy tekercsvászon és egy fadarab. Na, ezt érzékiséggel vádolni nem lehet, mert ezek munkaeszközök. És nem is volt sikertelen. Nagy kaland volt, hogy valami, ami kizárólag a munkáról szól, és az én munkám. Vászon és fakeret. Kész. Hát ugye ezt ilyet már festettem korábban, a palettámat és így tovább. És itt megint nem arról van szó, hogy én érdeklődöm magam iránt, hogy mit érzek, nem érzek semmit, hanem egyszerűen a munkatárgya, tehát ez úgy mondanám, hogy a egzisztenciának ezt a formáját, ami a tárgyakra vonatkozik, festőileg meg tudom jeleníteni. És élni ezzel, mint alkalommal. Hát ennek vannak előképei, és mindenféle van, tehát ez nem egy marslakó festmény. De itt láttak egy lécet és egy tekercsvásznat. Ezt több formában megfestettem. A következő kép viszont ugrunk vissza az érzékiségbe. De megint az van, hogy nem én vagyok érzéki, hanem a téma sugallja az érzékét. Ez egy úgynevezett love seat couch, ez a bizonyos couch, amin egy fehér szövött pokróc van, és egy párna, és ilyen bonárdosan van festve. Ez is egy sikerdarab volt. Az a lényege, hogy a nagy fehér pokróc az, mondanám így, hogy spermatikus, és ez szándékos, hogy a festmény és a spermázás az egymást kiegészítő tevékenység. De ez nem azért, mert én valamilyen szexuális aktust kezdtem, ez egyszerűen egy látomásnak, egy ráérzésnek az eredménye. És szerencsém volt, hogy ott abba tudtam hagyni a festményt, ahol ez jelen van. De itt is az van, hogy sokat dolgoztam rajta, és sokáig tartott, és visszafelé festettem. Tehát mikor már túl sok részlet volt, akkor visszafestettem, mintha kiradíroznám. De most ezt nem én találtam ki, ezt a lazúros, friss festészetet, egy precíz, ez maga Frans Hals-tól merítettem az ihletet, aki nagyon részletesen megfestette a képeit, és utána egy teljesen oldott réteggel, hogy a ecsetvonás látszik, úgynevezett durva festészet, fejezte be a művet, jelezve, hogy ez mint festmény is teli van élettel, és így tovább. Na most ez járt a fejembe. A másik pedig, hogy ugye az erotikus elem az a művészvilágnak szólt. Tehát tehát arra gondoltam, hogy ezt egy kiállításon bemutatom, és a művészek fognak ezzel a legérzékenyebben reagálni, és hogy ez a fehér festészettel kezdve a Tóth Menyhértig, ez
megjelenik, hogy hát igen, ez egy erotikus mozdulat. Tehát a festészet szótárát gazdagítja. Tehát ebből volt egy ilyen szándékom ezzel. És ugye ebben benne van a fehér festészet, és benne van a oldott, a 80-as évek oldott stílusú festészete, és így tovább. Na most ez egy kifejezetten tudatos kép, annak ellenére úgy néz ki, mintha tiszta szívből, kapásból festettem volna. Sokáig festettem, ez nem kapásból készült. Na, hát ugorjunk a másik nagy topikra, a létra farmer nadrággal. Ennek a kácsnak is van egy konceptuális előképe, a híres kács az Andy Warhol factory-ében, híres bútor volt, rengeteg fotó készült. Most persze, hogy erre is gondoltam. Na most a következő, a Létra jeans-szel, az pedig valójában tényleg mint ott laktam a stúdióban. Hát, ahogy levetettem a nadrágomat melegbe, az oda a Létrára ráakasztottam, és valamitől ez mint látvány fogott meg. De aztán rájöttem, hogy a Létra az nekem egy folyamatosan, a kezdetektől visszatérő motívum. De nem az én találmányom, mert mások is, a Jákob Lajtorja, tehát ennek a szimbolikája a művészettörténetben nagyon jól ismert. És de pont azért, hogy nekem is van egy Létrám. És ez az én farmer nadrágom, és akkor visszakapcsol megint a divathoz. De nem erről szól. Ez arról szól, hogy levettem a nadrágomat, én mesztelenül nézem ezt a képet, és a hideg kövön, mert ilyen köves stúdió volt, azon állok. Na most ez valahogy, hát persze ez egy pillanatnyi élmény volt, de ezt az élményt keresem vissza, addig festem, amíg ez bele lehet keverni szakrális elemeket, a Jákob Létráját, és így tovább. 2001-ben, amikor ezt bemutattam Antwerpenben egy galériában, ez volt az első kép, amit azonnal megvettek, és elég drágán, és csak annyit kértek, hogy a hollandok annyit kértek, hogy a Létrát is, meg a nadrágot is mellékeljem. És na most ez a motivum visszatér. Itt is valahol itt tulajdonképpen egy tényleg szimbólumok, a jeans, Létra, szürke, kőpadló, tehát ez egy csupa festői közhely is lehetne. Itt egy kombinációról van szó, lehetne ez egy csendélet, de valahogy mégse csendélet. Tehát mégse az hatja át, hogy olyan tériség, vagy olyan hangulat, hanem ez a Létra és a ráfüggesztett farmer nadrág. Na most ezért én szeretem ezt a képet, mert pontosan ezt a távolságtartást, ugyanúgy, mint a korábbi festményeimnél, egy nagyon személyes szituációban meg tudtam tartani.
Tehát nem baj, hogyha valaki a Lajtorjára gondol, a Jákob Lajtorjára, de nem baj, hogyha a pop artnak a jeans őrületére gondol, de az sem baj, hogyha szürrealistának nézi, de vagy egy ilyen semmiképpen nem fantáziakép. Na most ugrunk itt időbe, ezt megcsináltam egy kis ilyen állványon, ez már Magyarországon, nem a létrát, mert az túl erős szimbólum, egy más kontextusban éreztem, hogy ez csak így nem arányos, tehát nem akarok még véletlenül se ebbe a szakrális világba belekontárkodni, és ez egy ilyen fűrészbakon lóg le a jeans, és akkor az úgy főszereplővé válik, szebben is van festve. Itt és ez egy Na most itt teljesen kijött belőlem az illusztrátor. Tehát itt úgy csináltam ezt, mintha valaki felkért volna, hogy nekem kell a plakátomhoz egy ilyen motívum, milyen jó pofa lenne, mit tudom én, mi asztalosok vagyunk, és munkaszünetet tartunk, akármit, tehát valami plakáthoz készült volna, ez úgy is van festve. Festőileg én azt hiszem még a Rozsda Endre is megirigyelné, a plakátfestő. De valahogy a magyaros plakát, és itt festettem, magyar plakátfestészet is benne van ebben. Tehát ezek nekem fontos referenciák, és egyáltalán nem titkolom, hogyha valamilyen hatás ér. És hát ez innen ugrunk itt közben hát mindenféle mást is csináltam, de innen ugrunk tulajdonképpen a tárgyak világából a ember ábrázolása, ahogy szokták mondani, a Modellek és Növendékek című festmény sorozatból itt lehet látni kettőt, ami pontosan úgy van festve, mint ez a farmer nadrág a fűrészbakkal. De hát ez egy illusztrációs stílus. És az az érdekessége, hogy mind a kettőt már tanárként festettem. Ez egy tanárstílus. Képzőművészeti Egyetem osztályvezető mestere így mutatja meg a diákoknak, hogy kell festeni. Ez egyfajta tour de force, és ennek megvan a maga törvényszerűségei és szabályai. De most ebből arra gondolnának, hogy én ezt nem így festeném meg. Hát dehogy is nem. Hát ez a lényege a dolognak, hogy a szerepváltásból adódik egy más festői kihívás. De én nem arra figyelek, hogy most a pop artban, vagy a posztmodernizmusban, vagy bárhol valami változás történt, de arra figyelek, hogy a bohém, iszákos, kaszinózós, művészből egyszerűen professzor lesz egy kitalált egyetemen,
ami persze se nem professzor, se nem egyetem, semmi, de mégis vagy 30 ember rám van bízva, hogy nagyon aranyos fiatalokkal vagyok körülvéve, meg kell mutatni nekik, hogy mit tudok. Ez motiválta ezeket a képeket. Na most természetesen ugye, a kritika gondosan kikerülte, és nem értette, hogy most akkor mi a kunst az iskolás jellegben. Egy rettenetesen fontos elem, ami a magyar művészetből teljesen hiányzik. És erre ott jöttem rá, amikor először Jeff Koons képeit láttam meg, amikor ezt a Jonathan Franzen olvastam. Tudod, úgy van, hogy ez különös az utópi, a comfort zone, és beszartam. Ugyanis arról van szó, hogy a srác csak abba a stílusba ír, amit neki a kollégiumban, az irodalom szakon tanítottak. Tehát magyarul, ha én itt valakit arra tanítok, hogy úgy fessen, mint Fényes Adolf, és kötelezem, hogy úgy fessen, és Óne Zsineg egy életet tölt el úgy, hogy Fényes Adolf modorába megfest bármit. A legvadabb hülyeségeket is, de ugyanaz a fény, árnyék, ugyanaz az érzés, ugyanaz a hangulat. De most ez a lényege, hogy ez egy vállalt tanárstílus. Ez nem arról van szó, hogy én kitaláltam. Így kell egy tanárnak bemutatnia, amit akar mondani. És azt akartam mondani, hogy a 100 éve ott levő főiskolai, illetve egyetemi aktmodellek, azokat érdemes festeni, mert a művészetnek egy olyan dimenzióját hozzák, ami egyszerre vicces is, és egyszerre komoly is, egyszerre történet is, és egyszerre kikezdhetetlenül korszerű. És ezt én nagyon, erre büszke vagyok ezekre a festményekre, hogy ezt elég tudatosan végig tudtam csinálni. És nem volt vele sikere, hát adtam el belőlük, de ez mondjuk más viszonyban. De lényegében mindenki Lucien Freudhoz hasonlította. Annyi köze van Lucien Freudhoz, mint Bölénynek a rúdugráshoz. Lucien Freud egy ilyen erőltetett, szórakoztató, agyonkínzott
festészetet csinált. Ő nem lépett át egy másik szerepbe. Ő így mondták, hogy érdekes, megfeszített képeket kell csinálni. Addig gyötörni, amíg a festék olyan vastag nem lesz, hogy a 3 munkás se tudja fölemelni a képet. Na most én nekem, és nem csak én, hát ugye, hogy mindenféle pózokban. Én meg hazavittem a munkát, és pontosan olyan pózokba állítottam őket, amilyenben szoktak lenni. Egyetlen kivétel van, és ezt itt most látják, hogy a férfi modell megkértem, hogy lépjen fel a létrára. Úgy, ahogy a Barcsay Jenő is rajzolta, hogy a létrára fellépő modell. És hát szerencsétlen már az első foknál úgy reszketett, hogy majd beszart. De most ezt festettem meg szemből, és hát nyilvánvalóan, hogy egyrészt humoros, másrészt meg hát valami abszolút megalázóan személytelen. De én azt mondom ezekkel a képsorozatokkal, hogy a festőnek nem kell feltétlenül túlzottan szociális lénynek lennie. Itt van egy félreértés. A Van Gogh, mikor lefest egy postamestert, egy gyönyörű festménye van a helyi postásról. Semmi köze hozzá. Nem tudjuk, milyen jelleme van, vagy mi. Ő a postás, így néz ki, bajusza van, szakálla, kék ruhás sapka, nem úgy néz ki, hogy nem úgy néz ki, hanem így néz ki, és kész. A Van Gogh nem gondol erre semmit, hanem ott volt előtte a vászon, és itt a... Na most ilyen értelemben ezt én is így kezelem. És engem nem érdekel. Egyébként hajléktalan emberekről van szó, és ha látom, aki életben maradt, látom őket az utcán, természetesen adok pénzt. Én külön fizettem a ülésért. Van még egy elem, ami beleértve az összes festményemet, soha nem használok fotót. Tehát de soha nem próbálok torzítani se, de mégis torzul minden. És ez egyszerűen azért van, szintén egy közhely, hogy nem tudok nyugton maradni a lábamon, és ezért mozgok. Tehát itt több nézőpont van besűrítve minden festményemben. De próbálom kiegyenlíteni, tehát nem azt akarom, hogy ez torzuljon, de azért nem törődök azzal, hogy hol a könyökkel, vagy itt a könyökkel, vagy hol a könyökkel, vagy akárhol. De hát ez vagy a csendéleteknél, vagy tárgyportréknál, ahogy te is nevezted, engem nem érdekel, hogy perspektívikusan azok annyira megfeleljenek a fényképszerű valóságnak, sőt, abban vagyok érdekelt, hogy olyan részleteket is lehet látni, amit álló helyzetben az ember nem lát.
Gyakorlatilag, mint illusztrátor, mint festő, szinte az élet minden szegmentumában dolgoztam, és megfestettem, megrajzoltam, és így tovább. Egy véletlen hozta, hogy a következő képeket, hogy a Szegő Andrea, akitől sokat tanultam, és főleg bevezetett a opera irodalmába, elvitt a Szemlőhegyi barlangba. A Szemlőhegyi barlang a Rózsadombon van, a lakásomtól fél órányira, vagy egy órányira, még annyi se, és megdöbbentett, hogy itt van egy ilyen barlang. Na most hát ezt használják rajszakkörnek is, és ez még jobban tetszett nekem, hogy itt ez a gyönyörű kis barlang, kiépítettek egy kis turistautat, de barlang azért az még. És azt mondom, hát ezt akarom megfesteni, mert ez rettenetesen tetszik, ahogy ez be van világítva, de az igazi élmény az volt, amikor a túravezető leoltja a villanyt és teljes sötétség. Na most, és akkor földgyűjtő, és akkor mindent lehet látni. Ez az első olyan sorozat, amit ugyan nem látszik, mert úgy néz ki, mintha fejből készítettem, volna többnyire fejből készítettem, de mégis lefotóztattam az összes részletét. Tehát ugye mert nem akartam a állványt, meg nem tudom micsodát a barlangba bevinni, mert nagyon jó a levegője. De hát a rajszakkör miatt, van ott rajszakkör, miatt nem, és azért ezek a barlangok már egy többé-kevésbé közelítenek egyfajta fantáziavilághoz. Na most ennek az az érdekessége, hogy a barlang az egy abszolút értelemben szimbólum. Én leszűkítettem, hogy elveszítsük a archeológikus jellegét, meg a szimbolikus jellegét, illetve csak annyit őriztem meg, hogy a barlang az a női nemi szerv belülről. Ez a vagina dentata, ugye ez egy ősi, de nem úgy gondoltam el, hogy mennyire
szexuális ügyekben. Hát hogy az, hogy mi a különbség a nők és férfiak között, hát ez nőknek barlangjuk van, a fiúknak meg csákányok, vagy nem tudom micsodájuk, hát már úgy értem a erősebb fiúknak. De hát ezért mindig tehát ezeknek a képeknek női neveket adtam, mindazok a nőkkel, akiknek valaha dolgom volt, hogy talán így néznek ki belülről. De nem, hogy így néznek ki, hát nyilvánvalóan. Na most ez egy tévedés, mert túl sok benne az allegórikus elem. De ugyanakkor megint visszaállítottam, és ezért mutatom ezt most meg, ezt a képet, visszaállítottam a valóság érzékelését. Tehát valójában jó lehet látni, hogy ezek kövek, barlangok, és így tovább, amit flashlight-val van megvilágítva. De hát nem erőltettem de nagyon érdekes, hogy a galériás, aki kiállította az egyik festményemben, ami kifejezetten ilyen azt sugallta, hogy ez egy szexuális aktust látunk, tehát behatol ebbe a üregbe egy kő pénisz, és azt kivágta azt a részletet, és azzal hirdette meg a kiállítást. Szóval, hogy mondjam, zavart, mert elején nem erre volt kihegyezve a dolog. Akartam, hogy persze legyenek ezek a lányokról elnevezve, mint a Szent Erzsébet, vagy Szent Margit sziget, vagy Szent Katalin vértanúsága, akármi, de ezzel el is intézem, szóval hogy ezzel nem kell kitalálni ezt odaírom, hogy ez a Szent Katalin vértanúsága, mert volt egy Katalin nevű szerelmem is, mondjuk nagyon régen. De na ez a barlangképek, de most innen, ha már, és ez egy nagyon érdekes dolog, hogy ha már a természetben vagyunk, festettem én máskor is tájképet, mindent festettem, tehát itt most ez a csoportosítás csak erre az alkalomra született meg. A legutolsó képeim a Rákospatakról készült festmény, aminek külön érdekessége, hogy alig van közük a Rákospatak. Még a barlangnál megengedtem magamnak, hogy visszaálljon a barlangszerűség, akár térbe, akár anyagba. Itt a legkevésbé sem érdekelt. Megmondom, hogy érzem magam. Úgy érzem magam, mint de Kooning, amikor Alzheimeres lett, és teljesen alkalmatlan volt mindenre, de adtak neki spaklit, meg festéket, meg a vásznat kikészítettek, és hiába volt Alzheimeres, gyönyörű képeket festett. De nem de Kooning az már, hanem valahol
a festői mozgás koreográfiájának egy csodálatos maradéka. Ezek gyönyörű képek. Ezek egyszerűen sírni valóan szép képek. Hát láttam a teljes életművet, a Willem de Kooning ugye híres volt a absztrakt expresszionizmusról, és hát ezek jó képek, persze nagyon jó festő volt, de azt mondanám, hogy a korban lehetett volna ilyenből több, ő is Picasso utánzó volt, és így tovább. De mire Alzheimeres lett, és szabadon húzgálta a vonalakat ide-oda, ez valami elképesztő. És nem gyerekesek, mert a kezével már lát. Azt már nem tudja levágni. De most a Rákospatak sorozatom, nem mondanám, hogy Alzheimeres vagyok, de rendesen hűlök. De azért ennek a jegyébe született, és így aztán például, hát annyira remeg a kezem, hogy nem tudok már egy virágot vagy egy fűszálat festeni, de itt a szomszédban vásároltam ilyen virágsablonokat, és azzal földíszítettem a egyébként maszatos képeket. Na most ez egy, hát nézzük, lehet, hogy ez a festészet végső állomása. A festőnek tökéletesen föl kell adni a saját értelmét, érzelmeit, hogy a festészet értelmet kapjon, aminek egyébként nincs értelme. Tehát, hogy mi kölcsönzünk a festészetnek értelmet, az egy hiú próbálkozás, de ezt csináljuk 50 000 éve. Én szerintem ebben az a Willem de Kooningban is a újdonság, és ebben is, hogy annak már nincs értelme, de a festménynek igen. Megtalálta a saját világát egy festmény. És én ezt remélem, hogy ezt csináltam én is.